Nagyon félnek tőlünk, nagyon fél tőlünk Magyarországon egy bizonyos kör, de bármennyire is próbálja a sajtó beállítani, a Jobbiktól nem az emberek félnek. Én nagyon remélem, hogy senki nem fél a Jobbiktól, aki ide ma eljött közénk, hiszen nincs mitől félni a Jobbik, nincs tisztességes szándékú magyar embereknek nincs félni oka a Jobbiktól. Akik valóban félnek tőlünk, és akiknek egyébként van okuk is félni a Jobbiktól, azok nem az emberek, hanem a parlamenti pártok. És ők féljenek is a Jobbiktól. És miért félnek tőlünk ennyire? Azért, mert félelmetesek vagyunk a számukra. Félelmetes a számukra egy olyan politikai párt, amelyik nemzeti párt. Ma Magyarországon a politikai vízválasztó már nem az, hogy jobb és baloldal, hanem ki a nemzeti és ki a nemzetellenes. Pest megyei elnökünk, Koroni Miklós elég plastikusan fogalmazta meg egyszer ezt a különállást, hogy nemzeti és nemzetellenes, elnézést a kifejezésért. Ő azt mondta, hogy vannak Magyarországon Árpád-háziak, meg Szarháziak, mindenki dönts el, hogy hová tartozik. Mi Árpád-háziak vagyunk ebben az értelemben. Ezért vagyunk félelmetesek. Hát róla miket hallani? Hát ami hozzám eljutott, az csak néhány ilyen példa. Marosány Györgynek vagyok az unokája állítólag. Bár ezt még nem tudtam. Én magam sem. Buzi vagyok. Elnézést a kifejezését. Hogy magyar szavakat használok. Én a meleg szót, ha nem haragszanak, nem használnám erre a fogalomkörre, mert nekem a meleg az azt jelenti, hogy valami meleg. Azt is mondják, hogy cigány vagyok. Mert hogy állítólag egy cigány blogger szerint sokat utazom, járom az országot, szeretem a családomat, és hogy ezek cigányvonások, és hogy akkor én cigány vagyok. Zsidó is vagyok, szefárdi állítólag. Most nem akarok tényleg ilyen, és elnézést előre a hölgyek nyomok fogják be a fülüket, nem akarok vulgárisan, illetve hogy a urakkal itt volt egy taktárs, amikben a piszoárnál összefutottunk, és ezzel az ember jobban odafigyel, akkor tudok bizonyítani, hogy ez nem igaz. Én arra kérek mindenkit, aki szimpatizál a Jobbikkal, vagy kedvel bennünket, vagy bízik bennünk, hogy készüljön fel a legrosszabbakra lelkileg. Tehát a ránk váró hónapok során ez csak fokozódni fog. Jobbikosokról, rólam, rólunk, Morvai Krisztináról, mindenkiről a lehető legtöbb szennyet fogják hallani. Gyerekgyilkosok leszünk, eleve nem fajjuk föl az ellenfeleiket, minden lesz. Minden lesz. Mert más nem tudnak tenni velünk kapcsolatban, csak próbálnak lejáratni. Úgy vannak, hogy ők a mocsárban vannak, ők nem tudnak már kimászni a mocsárból. Egy dolgot tudnak tenni, bennünket is megpróbálnak oda berántani maguk mellé. Ha valaki egyszer elvégezni azt a hiteles kutatást, hogy a multinacionális tőke Magyarországon munkahelyeket hozott létre, vagy munkahelyeket tett tönkre, akkor higgyék, hogy az utóbbi mérleg lenne a súlyosabb. Mert lehet, hogy létrehoznak 10 vagy 100 munkahelyet, de ezzel párhuzamosan tönkre tesznek 1000 vagy 10 000 munkahelyet. Többet teszik a kisvállalkozókat, meg a középvállalkozókat, a magyarokat, akik magyar embereket foglalkoztatnának. Ez se veti föl senki. Nem veti föl senki a szociális rendszer átalakítását, néhány polgármestert leszámítva. Hogy a szociális segélyeket közmunkához kellene kötni, hogy szociális kártyát kéne bevezetni, hogy nem készpénzben kifizetni a segélyt, ami aztán majd a félkaruraglóban köt ki. A Jobbik a családi pótlékot a harmadik gyermektől felfelé adókedvezménnyé alakítaná, megemelni az összegét, mert támogatni szeretnénk a felelősségteljes gyermekvállalást. De a felelőtlen megélhetési gyermekgyártást viszont nem. Azt nem fogjuk támogatni.
Magyarországon a korrupció elleni harc az elmúlt 20 évben minden pártnak a programjában benne volt. Meg kell nézni, egyes párt azt mondta, hogy ő a korrupció ellenes. Szóval mi történt a parlamentben? Valamelyik esetleg fölállt egy papíron, hogy itt a bizonyíték, hogy te korrupt vagy, és mutatott a másikra, akkor mi történt? A másik jót nevetett rajta, a mögötte ülő meg szólt, hogy Lacikám, ülj már vissza, mi is benne vagyunk. Ez volt Magyarországon a korrupció elleni harc. És én nem akarok egyenlőséget tenni a különféle pártok között a parlamentben ebből a szempontból, mert mondjuk az MSZP vagy az SZDSZ alulmúli korrupcióban nem lehet. Tehát az már Nobel-díjat kapnak, aki képes volna többet lopni, mint az MSZP vagy az SZDSZ. De azt azért mondjuk ki, fájó szívvel, de őszintén, hogy a korrupcióban az elmúlt 20 évben a parlamenti pártok mindegyike benne volt. Ki nagyon, ki kevésbé, de mindegyike benne volt. És azok, akik benne voltak, nem érdekeltek abban, hogy felszámolják. Az a párt lehet érdekelt a korrupció felszámolásában, aki nincs benne. Akinek érdeke az, hogy Magyarországon tisztességesen kezeljék az adófizetők pénzét. Négyes metró, autópályák, hidak. Én nagyon-nagyon pártján vagyok az infrastruktúra fejlesztésének, csak azért nem nézzenek már bennünket hülyének, hogy 4-szeres áron épül nálunk az autópálya, a metró meg a híd, mint mondjuk bárhol máshol a világban. És még hogyan? Épül az M6-os, a Löszbe alagutat fúrnak, a Síkságon fölüljárót építenek, ordítva lopnak. Egyértelmű. Le kell őket állítani. A Jobbik leállítani ezeket a beruházásokat, elszámoltatná a felelősséget, és majd akkor folytatná, amikor megvan a feltétel annak, hogy tisztességesen lehet folytatni az építkezést. Magyarországon egy olyan földtörvényre volna szükség, ami azt mondaná, hogy jó, jöjj ide a külföld és vegyen földet, ha már az Unióban ez a feltétel. De éljen Magyarországon. Magyarországon vásárolt földjéből éljen, tehát életvitelszerűen mezőgazdasággal foglalkozzon, és abból éljen. Az adóját Magyarországra fizesse, ugye ebből kifolyólag végezzen el egy felsőfokú mezőgazdasági intézményt Magyarországon, szerezzen egy mezőgazdász diplomát Magyarországon. És mondjuk tegyen le egy felsőfokú magyar szakmai nyelvvizsgát a Rigó utcában, ahol mondjuk a Jobbik fogja javasolni majd a vizsgabiztosokat. És ha a földet megvédjük, akkor mi lenne a következő feladat? A piacunkat visszaszerezni. Milyen felháborító az, hogy egy olyan ország, amely 30 millió embert tudna élelmezni, ebben a Magyarországról beszélek, a csonka Magyarországról, 30 millió ember tudna élelmezni, és a boltokban kínai fokhagyma van, tájföldi erős paprika, mexikói csemege paprika, szlovák tej, meg lengyel csirke.